Felejtettem. Elég szarul kezdődik ez a mai stream. Nem vagyok valami jó formában. Gyönyörűen leütettek. Most elütett ez a szar. Mi lenne, ha itt mennél? Hát sok nem mindenem. Zsír. Hárman, már öten tovább mentek. Húha. De itt lesz probléma, túltártok. De így jó, oké. Nem oké. Oh shit. Shit and go. Nem van sikerült végül is. Na. Nézzük akkor a második kört. Hát én voltam az első, aki kiestem, de kurva jó sikerült, akkor így. Mert ez sehogy ez most megvan. Hát egy innen még tovább jutok majd. Kapott bezárt, inkább elmegyek itt, mi lesz akkor. Sikeres volt. Hűha. Na hát vannak itt még azért nem olyan teljesen lehetetlen dolog ez. Kivéve így. Hát ezért mégiscsak lehetetlen most már. Lábdak perceket hallottátok. Abban jó lenne valóban, nem sikerült. 14 pont van a 80-ból. Nem jött ezt, és már van egy csapat tovább is jutott, tehát akkor mi elég gyakran állunk. Ó, kihegyított a pályáról. Na, belevetődök! 3-1, de hogy lehet? És mindjárt vége. Hát ez így gatya. Szaladgálok, mint gólyafos a levegőben most. Oh. Együtt minél tovább jó lenne eljutni, gondolom én. Mi ez a nagy lófasz fótend? Jó, hogy alig látom valamit. Semmit nem látok. És tudom, merre kell most menni. Ja, erre. Hát az első event nem hozza ezt a sem hozom ezt a teljesítményt, amit látom volna magamtól. Ettől sokkal jobb. Hát, jó volt mondani. Oké, most nem itt lehet a cucc. Jó, Benni.